Szeretettel köszöntök minden kedves nyilas nézőt, illetve azt is, aki rátalált a videóra. Egy februári kollektív kirakást fogunk nézni a nyilasok számára. Elnézést, hogy mozog a kamera, de egyelőre csak így tudom megoldani. Hirtelen. A botok lovagja, a fő energia, hopp, a mértékletesség és a kardok 4-es. Nézzük tovább. Leesett egy lap, úgyhogy ezt ide be fogjuk tenni. Mennyi botok? Botok apródja. Kérünk még egy lapot. Még egy botok királya. A nyilasoknak nagyon veszedelmes januáron vannak túl, vagy lehet, hogy ez az egész évet is megnehezítette. Igen, bizony. Aha. A toronylapja. Kardok lovagja. Hát igen. Én nagyon úgy látom, hogy egy nagyon nehéz éven vagy túl, és vannak hirtelen váratlan fordulatok, amik mai napig kísérnek. Úgy látom, hogy még most is talán gyógyulsz belőle, de még mindig érzed ennek az évnek a súlyát a válladon. De ugye itt van a toronylapja, amivel borult minden. Ez nem is tudom, hogy szerelemre, vagy munkára, de abban biztos vagyok, hogy az idei évben az életkörülményeid is gyökeresen meg fognak változni. Itt egy új irányt vettél az életedben, a kardok lovagjával te mész előre, ami ugye a lovagok azok pont a gyors harcmenetet idézik elő, tehát hogy ezt a harcszellemet, hogy nem adom fel, igenis megyek, megcsinálom, nem fogom hagyni magam, vagy igenis kiszállok ebből a kapcsolatból, mert már nem szolgálja az életemet. Kérnék még egy lapot. Mi az, mire figyeljünk? Igen, az uralkodónő, főpapnő, kardok 10-es fejjel lefele, azt látom, hogy itt a február első harmadában és a főpapnő fejjel lefele és főpap. Itt azt látom, hogy volt egy lelki csalódásod, de ez egy olyan lelki csalódás, egy olyan párkapcsolati trauma, ahol téged elnyomtak, nem engedtek kiteljesedni, uralkodtak rajtad,
talán úgy látom, hogy még anyagilag sem tudtál megfelelően működni, tehát hogy egyszerűen ellehetetlenített téged attól, hogy te pénzt keres. A kardok királya, rengeteg a kardok, meg a botok energia, nagyon sok. Itt a mértékletesség is megjelent, tehát hogy a kelyhek 9-szel úgy érzem, hogy te nagyon-nagyon sokat tettél ebbe a kapcsolatba, és te ettől érezted magad jónak, tehát egy nagyon jóságos ember vagy, aki soha nem támadná a másikat, aki felnézett erre a férfire vagy nőre, tehát ez egy kollektív kivetés, tehát mindenkire ráilleszthető, nemektől függetlenül. Kelyhek királya. Igen, én azt látom, hogy itt nagyon úgy néz ki, hogy ez egy idealizációról van szó, hogy túlságosan is igen, a szerelem lap fejjel lefele. Igen, tehát, hogy nem azt láttad, aki ő valójában, hanem egy illúzióban éltél. Talán az elején, amit mutatott, azt csaphatod be, vagy te magad is keverhetted össze a vágyakat a szerelemmel, tehát szexuálisan biztos vagyok benne, hogy egy nagyon-nagyon sármos, vagy egy nagyon szép nőről van szó, viszont ez semmiféleképpen nem volt szerelem, legalábbis egy oldalú. A bolond lapja. Igen, ez nem egy szerelmes történet, hanem sokkal inkább egy rajongás. Igen, nem volt hűséges sem, tehát hogy én úgy érzem, hogy itt, amit te szerettél volna elfoglalni ennek az embernek az életébe, azt a helyet, te nem tudtad, és nem is fogod tudni elfoglalni. Ez lehet esetleg egy szerető státusz, és akkor van férje vagy felesége az adott illetőnek, és te vagy az, aki a másodpilóta, másodhegedűs, úgymond, ebben a kapcsolatban. Erőszexuális energia inkább az, amit itt látok. Illetve a hiány, az odaadás hiánya. Talán nagyon arrogáns is lehet ez az ember, vagy beképzelt. Igen, tehát ő amúgy is egy ilyen nőcsábász, vagy hogyha férfiként nézed, akkor a nőnek sok rajongója van a férfiak körében. Mindjárt dobunk még rá. Igen, ott a képen is. Talán tehetős is lehet ez az ember. Én nagyon úgy látom, hogy rajongnak érte a nők, vagy ha férfi vagy, akkor a nő iránt a férfi. Hát ezt nem tudjuk, vagyis a férfiak oda vannak a nőért. Meg is lehet fordítani. Általában női nézők vannak ilyen oldalakon, de nem lehet tudni, simán nézheti férfi is. Igen, tehát, hogy én azt gondolom, hogy te egyedül nőként
érezted magad. Tehát olyan, minthogyha tudtad volna azt, hogy a férfinek felesége van, de abban nem voltál biztos, hogy más nőknek is udvarol. Esetleg hazudhatta azt, hogy te vagy az egyetlen, és elhagyja esetleg a feleségét. Nagyon-nagyon nehéz éven vagy túl, és igen, ez egy gazdag, tehetős ember. Itt is látszik a képen, ahogy az érméket dobálja a gyönyörű szép, aranyló lováról. Ez egy nemes, vagy nem nemes származású, de egy gazdagabb családból, jómódú családból származó fickó, és talán nagy népszerűsége is van, sokan ismerik. Igen, ez egy szexuális energia lesz. Sokat ábrándozol róla, de én úgy gondolom, hogy sokan ábrándoznak még róla rajtad kívül. Igen. Itt a féltékenységnek a lapja is. Én úgy gondolom, hogy ezt az embert el kellene engedni, mert hogyha te komoly kapcsolatra vágysz, és nem csak kalandokra, akkor bizony nem jó helyen, nem jó úton jársz. Úgy látom, hogy ő egy ilyen Casanova típus, és nem fogsz tudni egyről a kettőre jutni vele. Monogám kapcsolatra nem alkalmas. Úgyhogy még ránézhetünk a munkára, hogy mi van itt a munkában. Lesz-e valamilyen változás, előrejutás a munkában. Úgy tűnik, hogy valamiféle anyagi segítség lesz a számodra, ami nem munkából adódik, hanem valami teljesen más helyről fog, egy váratlan segítség. Érmék hármasa. Úgy gondolom, hogy sok embernek elmondod a pénzügyi nehézségeidet, és fogsz kapni egy sokkal jobb lehetőséget, mint amiben benne vagy most, és ez talán fog segíteni neked a lelki csalódásnak a háta mögé nézni, és a munkádra fókuszálni, erre az új lehetőségre. Mikor lesz ebből vajon valami? Mások lesz. Kardokásza és a családla. Úgy gondolom, hogy nagyon sok rokon, esetleg barátaid is lehetnek, akitől támogatásra lelhetsz az elkövetkezendő időszakban. A munkádban nem látok nagy előrelépést, viszont többen fogják segíteni az előrehaladásodat. Igen. Tehát én még mindig azt mondom, hogy fel a fejjel, ebből van kiút, lesz jobb. Én azt javaslom, hogy mielőtt kapcsolatba vágnál,
vagy folytatnád ezt a mostani kapcsolatot, én nem tenném a helyedben, mert ebből olyan stabil, erős, komoly szerelmi életed soha nem lesz, mert egyszerűen érzelmileg nagyon alacsony rezdülésű ez a férfi, vagy éppen nő. Tehát, hogy nem alkalmas rá, vagy még túl fiatal, és annyira anyagias, hogy úgy érzi ebben mindent és mindenkit megkaphat. Én nem erőltetném. Hát ez lesz a februári hónapotok. Sziasztok, kedves nyilasok! Vigyázzatok magatokra!